Sziasztok! Újabb itt vagyok egy újabb videóval, amiben megint egy epic statos videó lesz, mert nézzétek meg, 7-es tankkal voltam, nem tudom megmutatni, itt van T-43 7-es szintű tank. Volt mellettem Tigris 2, 8-as, T-54 9-es, IS-8 9, ott van még egy IS-8, IS-3 8, IS-7. És ellenfélnél 8. És ez azért különleges, mert nézzétek meg mennyit sebeztem. 2540. És mennyit öltem? 2-t. Úgyhogy a T-54 után mentem mindig. És meg is mutatom, kitöltem meg őt. Csillag István 525, itt van. Meg még azt hiszem T-29-et, ja, igen. Azt úgy, hogy csak lőttem egyet és kilőttem. Hát és egész emberek közül, 14 ember közül 7-es tankkal harmadik lettem, mert itt az IS-8 is sokat sebzett. Ő maradt utoljára. T-54 körözött körülötte, én meg lőttem, meg ő is lőtte a hátulját. És 200 valahány életem maradt a végére, T-54-nek meg 1000 valamennyi. Hát akkor ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!